Sziasztok! Korudiflag Bea vagyok, ez pedig itt a Bea Oriflame, és megvan az elveszettnek hit csomagom, ez pedig az új Eclat Nui illat. TikTokon várlak egy különleges ajánlattal, Korudiflag Bea Oriflame, így találsz meg a TikTok csatornán, és vágjunk bele a csomagbontásba. Ez az első csomag. Nézzük, hogy ebben lesznek az új katalógusok. Szuper, ebben csak a 3-as katalógus van, és akkor jöjjön a másik csomag. Ez egy kis súlyú csomag, úgyhogy nézzük, mi van benne. Ebben egy hajkondicionáló, az Eleo hajkondicionálója nagyon-nagyon jó akcióban szerepel most. A férjem wellness vitamin pakja, amiben ugye a multivitamin, az omega-3 kapszula és az astaxantin, a svéd antioxidáns kapszula is benne van. Természetesen a helyes táplálkozást nem váltja ki. És nézzük csak ezt a kis picike kis dobozt, hogyha, igen, így fog sikerülni. Nézzük csak. Bocsi a hanghatásért, közben leestek a csomagjaim. Nézd csak, ez az a sárm, amit most direkt nem raktam fel a karkötőmet, hogy ezt meg tudjam mutatni. Ez vásárolható meg most második lépésben, és már is a saját karkötőre ráilleszthető, és ez az a karkötő, ami büszkén kifejezi azt, hogy oriflémes vagyok, csodálatosan gyönyörű, és van még itt egy csomag, elég magas, úgyhogy lehet, hogy ki fogok belőle pakolni. Nézzük, hogy mi érkezett benne. Ahogy említettem az előző videómban, ugye folyamatosak nálam azok a promóciók, amit én, mint Oriflame direktor indítok. Ez ahhoz kapcsolódóan lesz majd az új Possess illatminta, de erről majd még később egyeztetünk és később beszélünk. És a kedvenc folyékony szappanom és tusolózselém, ez a nagyon-nagyon finom pacsuli illattal, és mivel Rubin Top Klubos eladó voltam az előző katalógusban, a Novage Proceuticals Insta Peptid ampullát választottam. Egész pontosan ez a katalógusban ilyen, azt hiszem 9500 forint, én 2199 forint per darab áron vettem ki ebből 3 darabot, ezt majd a saját csoportomon belül fogom egy akció keretein belül kisorsolni, illetve egy versenyt is kiírok rá, ezt a saját üzlettársaim tudják. És a negyedik termék természetesen az All or Nothing parfüm, ami akciósan 12 000 forint, ezt is 2199 forintért vásároltam meg, és tökéletes ajándék lesz, szóval ne gondolkozz azon, hogy megírja Oriflame-esnek lenni, kapd elő az Instádat, Facebookodat, és írj nekem egy privát üzenetet, és egyeztessünk. Jött még egy folyékony szappan, illetve egészen pontosan 2 darab, ez a miénk lesz, ez a sajátunk lesz. Pancsikának megérkezett a vitamin készlete, és így azért mi el vagyunk látva. Természetesen szoktunk ebből, én ajándékba is mindig Oriflame termékeket viszek, akár kisgyerekes család, akár nagygyerekes vagy felnőtt család, és hát ugye a vitamin szintén, ez az én sajátom, szintén a Wellness vitamin pakkom, amit előfizetésben minden negyediket ajándékba kapok. A kedvenc teljes mézes tusolózselémből is megérkezett az utánpótlás, és egy pillanatra itt a dobozt elveszem. Az Activel sprayből, a dezodoráló sprayből érkezett, ez szintén az enyém lesz, mert én ezt a termékcsaládot használom. Most akcióban szerepelnek a fogkefék, úgyhogy ebből én is betáraztam, hisz a fürdőszobában tökéletesen jók lesznek, és így nem kell sose aggódni, hogy éppen elfogyott a fogkefe, cserélnéd, de nincsen mire.
Pancsikának a gyönyörű kis epres, Optifresh kis fogkréme, szintén akciós, úgyhogy ebből most én 2 is rendeltem, hisz már kisgyerekkorban a megfelelő fogápolás, szájápolás kiemelten fontos. És lesz itt egy különleges csomag, amit most eltüntettem valahova itt a kupac alá a kés, de megpróbálom felbontani. Az új szájkontúr, szemkontúr ceruza, ami benne van, de plusz természetesen illatmintakrém minta, de ami engem most kifejezetten érdekel, lesz a Novage-nek egy új termékcsaládja, ami kifejezetten érzékeny bőrre lesz, és ez az új termék, amit most így előre meg tudtam vásárolni, ez egy nappali krém lesz, és azért is vagyok rá nagyon-nagyon kíváncsi, bocsánat, picit állítottam a kamerán, de mindjárt leáll. Azért is vagyok rá nagyon-nagyon kíváncsi, mert én ezt le fogom már mindjárt tesztelni. Ez egy nappali krém, 30-as fényvédő faktorral, ugyanúgy hidratált, táplál, ápol, rásztalanít, és minden földi jó benne lesz. Ezt tesztelni fogom, és fogok akkor majd az eredményekkel jönni. Ezért is fontos, hogy Instagramon is kövess, illetve TikTokon is várlak sok-sok szeretettel. És hát amiről tegnapi videóban beszéltem, ez most itt van mellettem a sajátom, hisz rájöttem, hogy egy már van nekem itthon, de ebből mindenféleképp be fogok tankolni. Ez az Ultra HD Power Shine ajakrúzs, ami szerintem így látszik, imádom, most is ez van rajtam, most egész nap konzultációkat tartottam a VIP csapatommal, úgyhogy imádom ezt a gyönyörű, szép színű ajakrúzst, csillog, villog és csodálatosan ápolja az ajakbőrét. És igazándiból ezek voltak a csomagomban, plusz a Royal Velvet arckrém van most kiemelt akcióban, mert 40 év felett ugye már célirányosan el kell kezdeni figyelni a rásztalanításra. Királyi bársony, hidratált, táplál, ápol, feltölt, éjszakai krém, regenerálja, megújítja az arcbőröd, brutális akcióban, úgyhogy keresd meg, egyeztessünk, és legyen gyönyörű szép napod, gyönyörű szép napotok. Ha tetszett a videóm, akkor dobj egy lájkot, és várlak TikTokon. Szép napot, sziasztok!